Sokszor azt érzem, hogy az életem csak úgy elsuhan mellettem, és itt ülök 21 éves fejjel, és még annyi mindent nem láttam a mi csodálatos földünkből, és annyi mindent nem tapasztaltam meg még. Minden vágyam az, hogy felüljek a repülőre, és csak úgy eltűnjek innen világot látni, új embereket, kultúrát, nyelveket megismerni, megfeledkezni a magamra vállalt szerepekről és kötelességekről. Hiszen nem ez egy utazás célja. Fiatal felnőttként természetesen nem a motivációmmal van gond, hanem inkább a pénztárcámmal. Meg persze az idővel is. És természetesen ezen az se segít, hogy a közösségi médián látom, hogy a velem egyidősek éppen a napsütést élvezik Brazíliában, és élik azt az életet, amire vágynak. Most jött el az idő, hogy én ezen változtatni szeretnék. Mert azt hiszem, megtaláltam a megoldást, ami még Magyarországon nem annyira elterjedt, mint itt kint Németországban. Hadd mutassam be nektek a Work and Travel csodálatos és sokszínű és költséghatékony világát, mert éppen most készülök az első karandomra, ami Skóciába vezet. A Work and Travel az egy olyan program, ami lehetővé teszi, hogy egy adott országba elutazzunk, és ott egy ideig éljünk és dolgozzunk. A programok általában fiataloknak szólnak, és szükséges segítséget nyújthat az álláskeresésben, eligazodásban, és a munka és szállásadónak a megtalálásában. A program célja a tapasztalatszerzés, az országnak az adott nyelvének a fejlesztése, kultúra, a szokások és az életmód megismerése, meg persze új barátok szerzése. Mivel ez az első utam, ami ezen a szervezeten keresztül vezet, és mégpedig egyedül, fogok ennek nekivágni, ezért úgy gondoltam, hogy felvenném és megosztanám a YouTube-on, hogy hát ha velem egyidőseknek is ezáltal esetleg bátorságot, motivációt vagy egy ötletet ültethetek a fejükbe. És, mint mondtam, Magyarországon még nem sokszor láttam, hogy ez ilyen elterjedt megoldás lenne, ezért gondoltam, let's go! Ebben a videóban meg fogom mutatni, hogy mi is az a Work and Travel, hogyan találtam meg a munka és a szállásadómat, hogy mikre kell ügyelni, és hogy 21 évesen hogyan is tudtam ezt magamnak kifizetni, és úgy általában megmutatom egy napomat, hogy mik a feladataim, valóban megéri-e így utazni. Remélem ezzel a videóval motiválhatom a velem egyidőseket. Neked is ugyanaz az álmod, mint nekem, hogy utazgass, akkor talán tudok segíteni. Az oldal, amit használok, az a Workbackers, de nagyon sok más weboldal is van, mint mondjuk a Workaway, de ezekről sajnos nem tudok véleményt nyilvánítani. A regisztrációs díj a Workbackersre az 50 € évente, ami 19.410 forint, átszámolva most gyorsan a valutaváltóval, szóval ez egy évre szerintem kifizethető összeg. A weboldalt használhatod, hogyha nem fizetsz, csak nem tudsz a szállásadókra ráírni. Szóval szabadon keresgélhetsz, szabadon nézheted a képeket, a véleményeket. Igazából teljes hozzáférésed van akkor is, ha nem fizetsz, de nem tudsz üzenetet küldeni, vagy regisztrálni egy adott állásra. Most sokan gondolom azt hiszitek, hogy de hát én azért utazok, hogy én ott kikapcsolódjak, és nem azért utazok el, hogy én ott dolgozzak. Nos, hát, ha ezt meg tudod oldani, akkor ez a videó nem neked való. Itt úgy kell elképzelned, hogy ez ilyen adok-veszek dolog, hogy mondjuk te dolgozol egy farmon, ahol az a feladatod, hogy minden reggel eszed a paradicsomokat. Ezért te nem kapsz fizetést, mert a fizetésed az az, hogy teljes ellátást kapsz, ami azt jelenti, hogy ott aludhatsz a szállásadónak a házába, lakásába, vagy bárhol. Kapsz a legjobb esetben ételt, szóval nem kell még azért se fizetned, és mindenhol fel van tüntetve az, hogy egy héten mennyi szabadnapod van, mit tud neked felajánlani a szállásadó a munkádért cserébe. Ami még fontos, hogy hozzáfűzzem, az az, hogy a repülőjegyedet magadnak kell kifizetni. Ha esetleg erre a videóra lesz elég érdeklődő, akkor
csinálhatok egy olyan videót is, ahol megmutatom, hogy hogyan tudsz a legjobban egy pozícióra jelentkezni, és hogy mit kell mindenképpen beleírni a motivációs leveledbe. Akkor már nincs is többet mit mondanom, készüljünk fel, innen Skócia. A Glasgow-i repülőtérre megérkezve neki is indultam vonattal a skót Alföldnek, ahol a vendéglátom már szívélyesen várt rám. Kaptam egy nagyon takaros kis szobát, és egy saját fürdőszobát is. Mivel kiskorom óta lovak körül dolgozom, így a választásom olyan helyre esett, ahol az eddigi tapasztalataimat bevethettem. A feladatom volt az istálló kitakarítása, a lovak ellátása, mozgatása, a kutyák sétáltatása és egyéb házi munkák elvégzése. Ha elvégeztem a feladataim, akkor szabad kezet kaphattam, hogy felfedezhessem a környéket. Megkóstoltam egy pár skótételt, ami nekem nem annyira jött be, mert mindenhol ez a chips, és ez nem nagyon passzol az én ízvilágomhoz. Arról nem is beszélve, hogy megismertem egy pár helybélit és betekintést nyerhettem az életükbe és a kultúrájukba. Remek barátokra tettem szert, akiket soha nem fogok elfelejteni. They come up here and they unload a lot of like scallops and things. Do a lot of like scallops and other like shellfish and stuff. And ladies and gentlemen, a Scottish person knows everything. Ennyi állatra azért néha nehéz volt figyelni, de nagyon jól éreztem magamat velük is. Lupin! Why? Szegény krókusz vak, meg süket. Szóval néha így táncolni kell előtte, megérinteni a buksját, hogy észrevegyen. Krókusz! Krókusz! Hello! Crocus! Go to your place! Go away! Go! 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 De nagyon sok élményre tettem szert, és kihasználtam minden percét, amit ott töltöttem. Viszont problémák léptek fel. Szóval az a véleményem eddig, hogy ha meghúzod a határaidat, és az első nap megbeszélitek, hogy mi legyen a feladatod, mik az állásköreid, és mit kell elvégezned, milyen munkára számíthatsz, akkor igazán szép hetet tudsz magadnak varázsolni, mert én nem csináltam ezt, és kicsit elhalmoz feladatokkal, amik nem voltak úgy megbeszélve. Én csinálom meg azokat a munkákat, amiket igazából ő neki kéne megcsinálni, és egyedül vagyok, és így egy kicsit sokat teendő, de majd, ha jó hangulatban lesz a vendéglátóm, és ha megtalálom az alkalmat rá, akkor mindenféleképpen meg fogom neki mondani, hogy ez így egy kicsit sok. De hogyha az elején szerintem megbeszélitek a vendéglátóval, hogy mik a valódi munkaköreid, mikre kell ügyelned, akkor igazából szerintem nem lesz gond.
2 szabadnapomat felhasználtam, hogy hamarabb eljöjjek, és a főváros felé vegyem az irányt, mert ha már Skócia, akkor Edinburgh. És mivel ezzel az úttal sokat spórolhattam, muszáj volt kihasználnom a maradék napjaimat is. Sok tippet kaptam a helybéliektől, hogy mit érdemes megnézni, és hogy hol igyam életem első viszkijét. Szóval ez a kedvencem, szóval imádom. Is it just this? Yes. This is the best present for a best friend. So this is like... Edinburgh után már csak egy dolog maradt hátra, a skót felföld. Találtam egy nagyon informatív és sokkal plusz túrát, ami Glasgow-ból indult, szóval nem volt kérdés, hogy részt veszek-e benne. Így az utazásom lezárásaként. Miért is volt ennyire jó, és miért is tudnám ajánlani ezt a többi embernek, hogy kipróbálja ezt a work and travel-t? Talán az a legfőbb oka, hogy össze kellett szednem a bátorságomat, hogy emberekkel beszéljek, hogy megszólaljak egy idegen nyelven. Jó, nekem ez most nem annyira nagyon különleges, mivel Németországban élek, így muszáj németül beszélnem. Bátorságot nyertem ahhoz, hogy megszólítsak új embereket, hogy új emberekkel barátkozzak. Tényleg lett egy olyan barátnőm, aki szerintem egy életen át jó barátságban leszünk, és egy életen át szerintem levelezni fogunk. De nem csak őt, hanem ott volt még egy csomó lány, akik lovagolni jöttek, vendégek a vendéglátómhoz, és azt ne felejtsük el, hogy egyedül voltam. És egyedül lenni teljesen más, mint barátokkal utazni, vagy a szüleiddel, a családoddal. Így egyedül vagy, és hogy reagálsz szituációkba, hogyan beszélsz, hogyan cselekszel. Szóval szerintem ez egy életre szóló élmény, én bátran ajánlom mindenkinek. Mindent összegezve nagyon jól éreztem magam, mint első worldpackers-ös. Szerencsém volt, hogy a vendéglátóm kedves volt. Azt a kis nézeteltér is leszámítva, de tényleg sok mindent megmutatott, és biztonságban is éreztem magam vele. Jó volt ez a 2,5 hét, hogy megfeledkezzek egy kicsit az otthoni problémáimról. Nem voltam a szüleim lánya, nem voltam barátnő, vagy egy pályaválasztás előtt álló kétségbeesett ember. Csak Lili. Egy lány és a hátizsákja.